tiszteletekre. And then also if we could kindly ask you to be here on time for the services in general. És ennek elősegítése érdekében a kávézó 5 perccel kezdés előtt be fog mindig zárni. And in order for us to encourage you to do that, the coffee shop is going to close 5 minutes before the start of every service now. Úgyhogy ne őket bántsátok majd. So do not get mad at them. Ők csak teszik a dolgokat, inkább gyertek időben. They will do what they're supposed to do, rather be here on time. És arra is kérünk benneteket, hogy a gyermekeiteket is időbe vigyétek a gyerekszolgálatban. And also if we could kindly ask you to make sure that you take your children to the designated Sunday school area on time, that would be great. Aztán itt a hideg, elindult a ruhatár. Also now that we are kind of approaching freezing temperatures, the cloakroom is going to be open. De segítőkre van szükség. But we do need helpers. Ez egy nagyon jó szolgálat, ahogy mondtam, arra, hogy elkezd. By the way, it's a great ministry, especially if you want to get plugged into a ministry for the first time. Mosolyogni kell folyton. All you need to do is smile all the time. És ez a dolgod ez. And that's what you do. Hand out coats and take them in. Ha nincs még szolgálatod, és szeretnél egyet, so if you're looking for a ministry to be involved in, and szerintem fontos ez a Jézussal való járásunkban, hogy kezdjünk szolgálni, akkor ez egy jó hely. Because I think that it is very important for us in our walk with Christ to be plugged into a ministry, then this is a very good way for you to start. Vasárnap a 8-as alkalomra van szükség segítőkre, és szerdán az 5-ös alkalomra. And we're looking for helpers in the cloakroom for the 5 p.m. services on Wednesdays and the 8 a.m. services on Sunday mornings. Aztán ezen a héten egy szomorú dolog történt, ugye? This week, something very sad happened. Many of you may have heard. Chuck pásztorunk az Úrhoz költözött. Hát szomorú nekünk, ő már ott van és dicsőíti az Urat ott a jelenlétében. Pastor Chuck Smith went to be with the Lord. Of course, it's sad for us because we're still left behind here, but he's already in the presence of God, worshiping Him. Úgyhogy Phil pásztorunk írt egy levelet így a gyülekezetnek, felolvasnám gyorsan. So Pastor Phil wrote a letter to us as a church. Let me read it for you very quickly. Szóval, kedves gyülekezet, and it says, dear church, sajnálom, hogy ezen a csodálatos vasárnap reggelen nem lehetek veletek. I'm so sorry that I cannot be here with you on this wonderful Sunday morning. De tudom, hogy hatalmas áldás lesz majd számotokra Paul Billings lelkipásztor üzenete. But I know that you will be greatly blessed by the teaching of Pastor Paul Billings today. Mint azt már sokan tudjátok, and as many of you may have heard, Chuck Smith, a Golgota gyülekezetek alapítója és az én lelkipásztorom hazaköltözött az Úrhoz. The founder of Calvary Chapels worldwide and also my pastor of the pastor of my home church, he went to be with the Lord, Pastor Chuck Smith. Már hosszabb ideje rákkal küzdött. He had been fighting cancer for quite a while. Chuck pásztor élete Isten jóvoltából teljes és csodálatosan gyümölcsöző volt. And by the grace of God, Pastor Chuck's life was completely fulfilled and very abundant. Ma pedig már az Úrnál van. And now he's with the Lord, akit mélységesen szeretett és oly gyakran hirdetett. whom he loved deeply and preached so many times. Meg sem tudom számolni, hányszor hallottam Chuck pásztort azt mondani, I heard Pastor Chuck say countless times, amikor halljátok, hogy meghaltam, ne higgyétek el. when you hear that I am dead, do not believe it. Nem haltam meg, csak átköltöztem az Úrhoz. I did not die. I've just moved to be with the Lord. Ezt szem előtt tartva adunk hálát Chuck pásztor életéért és a világra gyakorolt hatásáért. So bearing that in mind, we give thanks for the life of Pastor Chuck and for the impact that he had on the world. Isten áldjon benneteket, és élvezétek az igét Paullal. God bless you and enjoy Paul's teaching. És imádkozzatok Chuck családjáért. And please pray for the family of Pastor Chuck. Igen, és ma reggel egy vendégtanítónk van. And yes, having said that, we do have a guest speaker for this morning. Paul Billings. Így? Paul Billings? Igen. Vártam, hogy fordítod. Ja, jó. Igen. Oké, elnézést. Képzeljétek elő, 10 évvel ezelőtt tanuló volt a bibliaiskolában. 10 years ago, he was one of the students at the Bible College Ez in Varta. hihetetlen, nem? It's unbelievable, isn't Már nem it? az, hogy tanuló volt, hanem hogy már 10 évvel ezelőtt volt bibliaiskola. I mean, not the fact that he was a student there, but the fact that 10 years ago we already had a Bible college going. Aztán ő Ukrajnába ment misszionáriusnak. And then he moved to the Ukraine to be a missionary. És onnan tovább mozdulva kezdte Kirgizisztánba a gyülekezetet. And then he moved to Kyrgyzstan to plant a church there.
Most, ami történt, hogy egy hónapja őt kiutasították, a kormány kiutasította az országból. More recently, a month ago, he was expelled from Kyrgyzstan by the government. Úgyhogy most itt van velünk Magyarországon, Vajtán. So here he is now with us in Hungary, in Vajta. És nagyszerű, hogy ma reggel itt lehet. And it's so good to have him here today. És képzeljétek, egy 5 gyermekes családapuka. And just imagine that he's the father of 5 children. That's Úgyhogy a biggie. fogadjuk őt szeretettel, meg nyitott szívvel. So let's give him a warm welcome. All right, it's great to be with you today. Hát nagyon jó itt lenni közöttetek ma is. It is nice that, although some countries aren't as welcoming, Hungary is willing to take people in that other people don't want, Azért nagyon jó tudni, hogy nem minden országra érvényes ugyanaz, sajnos, hogy tártkarokkal várják az ember, de So hát you Magyarország guys- azokat az embereket you is get all the- hajlandó befogadni, akiket más országok nem. You get all the rejects, that nobody else wants. They have Úgyhogy hát ennyi, tessék, Magyarország megkapja azokat az embereket, akiket mindenhonnan kiutasítanak. No, it's a privilege and it's an honor to be with you today. Minden esetre nagy kiváltság, megtiszteltetés, hogy itt lehetek veletek ma. I do have 5 children, Ahogy említette Jani, 5 gyermekem van, but I only have one wife. de csak egy feleségem. Some people ask, coming from Kyrgyzstan, Muslim country, whether I have 2 wives, maybe 3 wives. Tudjátok, én Kirgizisztánban éltem, az egy muszlim ország, tehát van, aki ennek tudatában megkérdezi tőlem, hogy esetleg 2 No, vagy just 3 one wife. feleségem van-e. And she's wonderful. She's enough for me. I mean, Nem, egyetlen egy feleségem van, in a aki good csodálatos, sense, és a good sense. abszolút elég nekem, a lehető legjobb értelemben She'll mondom be here ezt. later for the 3rd service with all our crazy kids. Később jön majd a deles alkalomra az összes őrült But kisgyerkőcömmel. I do want to thank you because I know many of you have heard about Bishkek and the ministry in Kyrgyzstan. Minden esetre szeretnék nektek köszönetet mondani, mert tudom, hogy sokan közületek hallottatok már I know that a many of kirgizisztáni you szolgálatról, have meg prayed. Biskekről, azon belül a gyülekezetünkről. Tudom, hogy sokan imádkoztatok és értünk For us over the years. az elmúlt pár év során. And I know also last summer, the summer before this last summer, it was a blessing to have Phil come to be with us for the conference. Meg talán emlékeztek, hogy 2 nyárral ezelőtt Phil eljött hozzánk az országos konferenciákon, tanított, nagy áldás volt. And many of you also sent money to help us build like a kids playground. Illetve adománygyűjtést is rendeztetek itt a gyülekezetben, és kaptunk And tőletek pénzt arra, hogy it egy really is a játszóteret építsünk. huge, I mean, maybe you don't understand, but it's a huge blessing for our church. És lehet, hogy számotokra ez nem tűnik annak, de tudnotok kell, hogy a mi gyülekezetünk számára ez egy óriási There are áldás many, volt. many kids. Mert rengeteg sok gyerek van a gyülekezetben. Did you say many that many times? Rengeteg sok. Okay. And so it's a blessing, for our children and for the children's workers. So thank you. Úgyhogy a gyermekeinknek, meg a vasárnapi iskolás szolgálóknak is ez egy óriási nagy áldás, úgyhogy nagyon szépen köszönjük. This morning I'd like to share from Joshua chapter 14. Ma reggel a Józsué könyvéből szeretnék a 14. fejezetből megosztani valamit. When Phil asked me to share today, Amikor Phil felkért, hogy ma tanítsak, he asked me to just kind of share, about the work in Bishkek and Kyrgyzstan. ő annyit mondott, hogy a tanításomban egyszerűen csak beszéljek a szolgálatról, Kirgizisztánban, Biskekben. And, here in chapter 14 we read a little bit about Caleb. És tudjátok, itt a 14. fejezetben némi szó esik Kálébről, And he's always been kind of an interesting, fascinating character of the Old Testament for me. és őt én mindig is egy érdekes, sőt lenyűgöző ószövetségi személynek tartottam. And there's some things about his life that we'll notice here in this chapter that I think also have parallels with the ministry in Kyrgyzstan. És hát van néhány dolog az életével kapcsolatban, amelyekre ez a fejezet is itt rávilágít, és én úgy gondolom, hogy tudok párhuzamot vonni az ő élete ezen dolga, illetve a mi szolgálatunk között. So as we read through, Kirgizisztánban. we're kind of jump back and forth. We talk about what's happening here with Caleb and kind of talk about Kyrgyzstan and stuff. Úgyhogy már azt terveztem, hogy ahogy végigolvassuk az adott igerészt, ide-oda fogunk ugrálni, egy picit olvasunk Kálébről, aztán beszélek személyes dolgokról, és aztán visszatérünk Kálébhoz megint. And just so we remember, this is the point where the Israelites have already come into the promised land. They've, conquered the more
strongholds throughout the land. És talán emlékeztek arra, hogy Izrael történetében itt azon a ponton járunk, amikor Izrael népe már visszatért az ígéret földjére, és a földön elhelyezkedő néhány erősebb, bevehetetlennek bizonyuló várost már elfoglalta. And the time has come for them to start giving out the land, to the different tribes. És hát most jött el annak az ideje, hogy a megszerzett földterületet szétosszák a különböző törzsek között. The different inheritances are kind of divvied out. Ugye, hogy mindenki megkapja a maga örökségét. And as they're doing that, we read about the tribe of Judah coming to Moses, És or to ahogy Joshua. Moses is ezt dead. teszik, itt arról olvasunk, hogy Júda törzse oda megy Józsuéhoz. And we read here in verse 6, then the children of Judah came to Joshua in Gilgal. Konkrétan azt olvassuk a 6. versben, hogy akkor oda mentek Józsuéhoz, Júda fiai Gilgálba. And Caleb the son of Jephunneh the Kenizzite said to him, you know the word which the Lord said to Moses, the man of God, concerning you and me and Kadesh Barnea. És a kenizzi Káleb, Jephunneh fia ezt mondta neki. Te And- tudod, mit mondott felőlem és felőled az Úr Mózesnek, Isten emberének, Kádés Barneában. So the first thing we notice is interesting is the tribe of Judah comes, and Caleb is a part of this, the tribe of Judah. Az első érdekes észrevétel ezzel kapcsolatban az lehet, hogy Júda fiai oda mennek Józsuéhoz, és Káleb, a kenizzi Káleb is része Júda But here it törzsének. says that Caleb is a Kenizzite. Viszont rávilágít az ige, hogy Káleb kenizzi származású. And that's interesting for me because if you go back to Genesis 15, Számomra ez azért érdekes, mert hogyha visszalapozunk az 1 Mózes 15-be, the Kenizzites were one of the many nations that were dwelling in the land of Canaan before the Israelites came into that to the promised land. akkor azt olvassuk, hogy a kenizziek sok más néppel egyetemben azon népek közé tartoztak, akik már ott éltek az ígéret földjén, még mielőtt az izraeliek oda megérkeztek volna. And they were one of the nations that God told the Israelites that they were supposed to destroy, or I guess. És amikor Izrael népe megérkezett az ígéret földjére, akkor Isten parancsba adta nekik, hogy a csomó népet írtsanak ki arról a földről. A kenizziek is ezen népek közé tartoztak. And one of the questions I get asked a lot, and maybe you've asked this yourself, is people ask, well, why is God so angry and killing everybody in the Old Testament, and then it seems like he's different in the New Testament? Most tudjátok, sokszor nekem szegezik a kérdés, lehet, hogy te is feltetted már magadnak ezt a kérdést, hogy miért van az, hogy Isten olyan dühösnek tűnik az Ószövetségben, hogy így gyilkolázgatják az embereket az ő parancsára, és sok olyan, mintha teljesen más Isten tárulna elénk az Új Szövetségben. Well, I think it's just a little bit of a lack of us understanding or maybe seeing the full picture when we think that about the Old Szerintem, Testament. ha mi ezt gondoljuk az Ószövetségről, akkor ennek az állhat a hátterében, hogy nem egészen értjük a dolgokat, nem láttunk mindent világosan. Because it's interesting before, the whole idea of God choosing Abraham and then the Israelites being the chosen nation, God did that so that they might be a light, right? So that they might reach the other nations. Mert hogy azt tudjuk ugye, hogy Isten az izraelieket és a zsidó népet mint olyan kiválasztotta, és a célja az volt ezzel, hogy ők világítsanak a többi nép között, hogy ezáltal Isten az összes nemzetet elérhesse. And it's interesting that there was always the opportunity, there was always the offer that these nations could turn and start worshiping the true God and become a part of the nation of Israel. Szóval ennek közepette mindig fel volt kínálva minden egyéb nép számára is a lehetőség arra, hogy Istenhez forduljanak, megtérjenek, és ugyanúgy az ő családjának részévé váljanak. And I personally think that Caleb is just one example of the many people from these other nations that turned from their idol worship and they turned to the living God. És én személy szerint úgy gondolom, hogy Káleb egy ékes példája azon embereknek, egyébként nagy számú embercsoportnak, akik az évtizedek, évszázadok folyamán Istenhez, az élő Istenhez fordultak, és el a bálványimádástól. You remember when God gave that promise, right, in chapter 15 to Abraham. Ugye emlékeztek, amikor az 1 Mózes 15-ben egy ígéretet adott Isten Ábrahámnak. He also said that there would be a time when the nation would be taken down into Egypt for 400 years, right? Akkor azt is mondta Isten, hogy lesz majd egy olyan időszak, amikor 400 évre Egyiptomba viszik Izrael népét. And the reason we read there is that it says the iniquity of the Amorites is not yet fulfilled. És úgy fogalmazott az ige, hogy azért, mert az amóriaknak a gonoszsága még nem teljesedett be. So God was giving the nations time
to turn to him. Más szóval Isten a többi népnek is adott időt arra, hogy odaforduljanak You hozzá. see, so it's been God's heart from the very beginning throughout the Old Testament, in the New Testament, that all nations, that all peoples would turn to him. Ebből tehát láthatjuk azt, hogy Istennek a szívén kezdetektől fogva ez volt. Végig az ószövetségi időkben és az újszövetségi időkben egészen napjainkig, hogy minden népnek lehetőséget adjon arra, hogy odaforduljanak And hozzá. somewhere along the line, we're not sure where, but some of these Kenizzite people, they turned to God and they became a part. And we see that here they're a part of the tribe of Judah, which is interesting because Jesus, of course, came from that tribe. És aztán valahol útközben nem tudjuk pontosan, hogy mikor érkezett el ez a pillanat, de azt látjuk, hogy a kenizi nép köréből is sokan megtértek Istenhez, és íme itt vagyunk, Kenizi Káleb jön Júda törzsének részeként, és ez már csak azért is érdekes, mert ugye Jézus is Júda törzséből származott. But the point I want to make here is I think sometimes we can, like we misunderstand the Old Testament, we also misunderstand God's heart towards people in our own day. Mindenesetre én ennek kapcsán arra szeretnék rávilágítani, hogy ugyanúgy, ahogy mi hajlamosak vagyunk félreérteni az Ószövetség bizonyos dolgait, félreértjük azt is, ahogy Isten tekint napjainkban is különböző népekre. You know, sometimes we see certain people groups or maybe individuals as not as deserving, right, to receive the gospel. Mert hajlamosak vagyunk bizonyos népcsoportokra, vagy akár egyénekre is úgy tekinteni, hogy ők nem annyira érdemlik meg azt, hogy az evangélium üzenetét meghallják. You know, maybe akár. it's the people that we think are a nuisance to society. Vagy lehet, hogy pont azokról az emberekről gondoljuk ezt, akik idegesítőek a társadalmunkban. You know, maybe it's the people that just really bother us and bug us and irritate us. Vagy azokról az emberekről gondoljuk azt, akik bennünket személyesen borzasztóan idegesítenek és terhükre vannak. One of our neighbors, when we moved to Kyrgyzstan, he was a large Kyrgyz man. Amikor Kirgizisztánba költöztünk, akkor az egyik szomszédunk egy hatalmas kirgiz férfi volt. And he was older, so he was kind of still in the communist Soviet mindset. És hát ő már az idősebb generációt képviselte, tehát nála még erőteljesen jelentkezett a volt kommunista hozadék. But he hated me, man. Mármint, hogy a gondolkodás módjában, és hát ő And it gyűlölt seemed like engem every time I saw borzasztóan. him, he would literally say, I'm going to punch your face in. És say it again? Punch my face in, you know, like. Igen, minden egyes alkalom, amikor Want me to találkoztam show you? vele, yeah, please. Want me to show you how to- Minden egyes alkalom, amikor találkoztam vele, akkor olyan arckifejezése volt, hogy most fog nekem egy jót bemosni. And you know, after someone says that to you, you're not really thinking, oh, God loves you. Do you want to hear about Jesus, you know? Sőt, mondta is nekem párszor, hogy én akkor most You're jól thinking megütlek. about, I need to like get a bat or mindjárt, something és and amikor carry a bat valaki ilyet around mond with me. neked, akkor nem az első gondolatot zsigerből, hogy hát akkor én viszonzásul elmondom neked az evangéliumot, és Isten szeretetéről beszélek neked. Nem, az van benne, hogy elrohanok, és egy baseball ütővel jövök vissza, hogy tudjak védekezni. Ja, good. bocs, Yeah. igen. And then, you know, I grew up in Arizona, you know, not far from the Mexican border. Egyébként én Arizona államban nőttem fel, Amerikában, ez nincs túl messze a mexikói határtól. You know, and a lot of people in that area, they didn't necessarily appreciate that many people were coming from Mexico illegally and they were getting jobs and, you know, they felt like they were really a weight on society. És hát azon a területen, ahol én laktam, tehát ahogy említettem, közel a mexikói határhoz, az emberek körében azért elég rossz érzést váltott ki azt, hogy tömegesen léptek át illegálisan a határon mexikói állampolgárok, és akkor nálunk bejelentetlenül dolgoztak, és lényegében ott maradtak, és úgy érezték sokan, hogy ez teher a mi társadalmunkra A nézve. sense of, you know, maybe animosity or like they're not, you know, worthy kind of, you know? Maybe like the gypsies that sometimes people see. Ezért az them ottani that lakókban way. volt egyfajta ellenséges érzés ezekkel az illegális bevándorlókkal szemben, mint hogyha ők nem lennének méltóak sok mindenre, mint ahogy például nálunk a romákkal szemben dívik egy ilyen But you érzés. see, God, His heart is for everybody, no matter what. De hát az az igazság, hogy Isten szíve mindenkiért egyformán dobog, And you teljesen know, the függetlenül a Lord, hátterüktől. He started to change my heart and my wife's heart
about 9 years ago. És Isten a mi szívünket ezzel kapcsolatban, mármint a feleségem és az én szívemet, körülbelül 9 évvel ezelőtt kezdte megváltoztatni. To change our heart towards the Muslim peoples. Mégpedig a muszlimokkal szemben. At that time we were living in Kiev, Ukraine. Abban az időben még Ukrajnában, Kijevben laktunk. And we had a small home Bible study with Iranian students. És vittünk egy pici házi csoportot, iráni diákok is jártak oda. And up until that point, kind of my stereotype of Muslims were people that, they just wanted to like blow everybody up, kind of. És egészen addig, amíg el nem indítottuk ezt a házi csoportot, az én gondolkodásomra is a tipikus sztereotípia volt jellemző, hogy ezek az iráni muszlimok igazából csak öngyilkos merénylők lehetnek, semmi más. It's very ignorant, but that's kind of what the feeling you get a lot of times. Tudom, hogy ez borzasztó nagy tudatlanság részemről, de néha az emberben óhatatlanul ilyen érzések kavarognak. But studying the Bible with those Iranians, the Lord, He broke my heart for Muslim people. De tudjátok, hogy elkezdtük ezekkel az iráni diákokkal tanulmányozni a Bibliát, hát nagyon megváltozott a szívem irántuk. Because here were people that were hungry for God's word. Mert olyan embereket láttam, akik éhezték Isten igéjét. They shared stories with me about growing up in Iran. És meséltek nekem arról, hogy milyen volt Iránban felnőni. About their desire to read the Bible. Meg arról, hogy mennyire vágytak volna a Bibliát olvasni. But of course for them it was forbidden and it was very difficult to gain access to a Bible. De persze Iránban be van tiltva a Biblia, mint olyan, és nagyon nehéz volt számukra egy olyan környezetben egyáltalán Bibliához hozzáférni. And here you think, well, sometimes we think, or what I thought is, well, that, they don't want Jesus, they just want to kill everybody or something. És akkor erre jövök én azzal a gondolkodás módommal, hogy persze ők aztán nem akarnak hallani Jézusról, ők csak föl akarják magukat robbantani, meg mindenki mást körülöttük. And so sometimes, we don't see as God sees. Hát ugye sokszor nem úgy látjuk a dolgokat, ahogyan Isten. And I love that Caleb is here because he's a Gentile. He's someone that maybe the Israelites had thought, God isn't for them. És nekem annyira tetszik az, hogy itt olvasunk Kálébről a törzs részeként, aki egy pogány származású ember volt, akiről eredetileg valószínűleg a zsidók azt gondolták, hogy nem közülünk való semmilyen szempontból. Old Testament, if you read the Old Testament carefully, de mégis, hogyha alaposan végigolvasod az Ószövetséget, you will be shocked to see how many Gentiles are named and found in the pages of the Old Testament that are part of the nation of Israel that are worshiping God as their own God. Akkor meglepődve tapasztalhatod majd, hogy hány pogány embernek a neve szerepel az Ószövetség lapjain, olyan értelemben, hogy ők részévé váltak Izrael népének, és ugyanúgy az egy élő Istent kezdték el David's mighty imádni. men, they were Gentiles. Például, hogyha Dávid bátor embereire gondolunk, ők is pogány származásúak So, voltak. anyways, you see his heart for the nations, for all peoples. Minden esetre ezekből a versekből is látjuk, hogy Isten szíve egyformán dobog mindenkiért, minden népért és nemzetért. That was the beginning for us of God, calling us to Kyrgyzstan. És annak idején, amikor így megváltozott a muszlimokkal szemben a szívünk, ez volt a kezdete annak, hogy aztán Isten elhívott And it's Kirgizisztánba interesting in szolgálni. Kyrgyzstan because Kyrgyzstan is made up of many different nationalities. És tudjátok, Kirgizisztán egy érdekes hely, mert rengeteg sokféle nemzetiség él ott együtt. You have the Kyrgyz. Ott vannak a Of kirgizek, course, you have a Russian influence. aztán van orosz befolyás is, But you have Koreans, and you have Dungan, and you have Uyghur, and you have all these nationalities. aztán a dungánok, meg az ujgurok is, meg egy csomó más And nemzetiség is ott Kurd, él. És a kurd? Kurd, like Aha, igen, a kurdok Kurds. is. And they all live there, Mind egy országban And élnek. even living there, I feel like God expanded our heart even more towards the nations. És amikor elkezdtünk Kirgizisztánban élni, úgy éreztem, hogy Isten még nagyobb szeretetet adott nekünk a különböző népek iránt. And I love our church in Bishkek. Úgy szeretem a biskeki gyülekezetünket, Because it's a testimony of God's heart for all people. mert ez is bizonyságot tesz arról, hogy Istennek a szívében mennyire ott van az összes nép a világból. We have at least one person from many of these different nationalities. És a sok különböző Kirgizisztánban élő népcsoport közül egy-egy ember, legalább egy-egy ember, ami gyülekezetünkben is And we előfordul. have people from nationalities that within Kyrgyzstan they hate each other, they kill each other.
És még olyan etnikai csoportokból is járnak hozzánk emberek a gyülekezetbe, akik egyébként meg egymást öldöklik és gyűlölik. You know, it's such a blessing to see, you know, in 2010, Annyira nagy áldás számomra látni, hogy 2010-ben, ha visszagondolok, in the southern part of the country there was a lot of fighting and there were thousands of people that were murdered, Uzbeks and Kyrgyz killing each az other. országnak a déli részén harcok törtek ki, és nagyon sok ember ennek az áldozatául is esett. A kirgizek és az üzbégek Uzbek and Kyrgyz, yeah. harcoltak egymás ellen. And there's Uzbek and Kyrgyz believers in our church. A mi gyülekezetünkben viszont üzbég és kirgiz hívőkkel is találkozhat az ember. You know, and right after those uprisings or whatever you want to call it, És közvetlenül hát mondjuk nevezzük felkelésnek a forrongásokat you know, követően we went down there, you know. mi is We all ellátogattunk a jumped déli in our ország car, részbe, drove down there, autóba ugrottunk és leutaztunk délre, and you know, there was Kyrgyz ministering to Uzbeks, és akkor kirgiz hívők kezdtek el szolgálni sharing üzbégek the love felé, of Jesus with them. és megosztották velük Jézus You know, szeretetét. when less than a week before it was Kyrgyz murdering Uzbeks and Uzbeks murdering Kyrgyz. Amikor kevesebb, mint egy héttel korábban még a kirgizek és az üzbégek egymást öldökölték. So God's heart for the nations, Tehát itt látjuk, hogy Isten egyformán szeret that minden we might népet. have that same heart for all peoples, no matter what nationality, no matter what language, no matter what color, it doesn't matter. És bárcsak mi is így éreznénk minden nép és népcsoport iránt, teljesen függetlenül a bőrszíntől, meg a You know, I'm hátterüktől. convinced that one of the greatest powers or one of the most powerful things about the church Nekem meggyőződésem, hogy az egyházzal kapcsolatban az egyik legerőteljesebb dolog az, is that within the church you find these different people that otherwise hate each other united and loving one another. hogy az egyházon belül egységben és szeretetben tudnak létezni egymás mellett olyan emberek, akik egyébként mondjuk a falakon kívül gyűlölnék egymást. You know, there's some tension still between the Russians and the Kyrgyz in Kyrgyzstan. Kirgizisztánban mind a mai napig bizonyos feszültség áll fenn az oroszok és a kirgizek között. Because of the history, right, of the Russians coming in and communism and stuff. Ugye a történelmi hozadék miatt, hogy elfoglalták ezeket a részeket a szovjetek annak idején, és ott kemény kommunizmus uralkodott. I know countless Kyrgyz that have come to our church and they see Russians worshiping the Lord in Kyrgyz, És right? én nagyon sok olyan kirgizzel találkozom, akik ugye eljönnek hozzánk a gyülekezetbe, és azt látják, hogy orosz származású hívők is kirgiz nyelven dicsérik Istent. And it speaks more to them than 100 sermons could ever speak És to them. ez You know? számukra sokkal többet kommunikál, mint amit 100 tanításban Because el tudnánk nekik God's heart for mondani. the nations is revealed, it's seen within his body, the church. Mert hogy így az egyházon, vagy egy gyülekezeten belül, Isten testén, Krisztus testén belül meglátszik ezekből a dolgokból, hogy Istennek mi van a szívén az összes néppel So that's kapcsolatban. where it started for us, God just changing our heart, you know. Tehát nálunk ez itt kezdődött 9 évvel ezelőtt, hogy Isten megváltoztatta a szívünket. And then reading on here in verse 7, I was 40 years old when Moses, the servant of the Lord, sent me from Kadesh Barnea to spy out the land, and I brought back word to him as it was in my heart. Nevertheless, my brethren who went up with me made the heart of the people melt, but I wholly followed the Lord my God. So Moses swore on that day, saying, Surely the land where your foot is trodden shall be an inheritance and your children's forever, because you have wholly followed the Lord my God. Akkor olvassuk tovább a 7-es verstől. 40 esztendős voltam, amikor elküldött engem Mózes, az Úr szolgája Kádés Barneából, hogy kémleljem ki a földet, és én olyan hírt hoztam neki, amilyen a szívemből jött. Testvéreim azonban, akik velem együtt jöttek, elrémítették a nép szívét. De én mindenben híven követtem az Urat, az én Istenemet. És megesküdött Mózes azon a napon szavakkal. Bizony, az a föld, amelyre lábad lépett, a tied és fiaidé lesz, örökségül mindörökké, mert tökéletesen követted az Urat, az én Istenemet. So we already mentioned this before, but Caleb, he was a Gentile Ezt már korábban is említettük, Or- de ugye Kálé pogány származású from a ember Gentile volt, nation. egy pogány, You know, tehát I nem some- zsidó népcsoportból származott. I sometimes wonder, you know, the Israelites, how well they received him. Nekem You néha know, úgy eszembe jut, hogy vajon az izraeliek mennyire fogadták őt szívélyesen a köreikben. like we're pure, you know, and you're just kind of like a add-on. Vajon az volt, hogy ők úgy gondolták, hogy mi egy tiszta
Isten által kiválasztott vérvonal vagyunk, és te meg csak úgy csatlakoztál hozzánk. It's possible that he was kind of maybe a second-class citizen, for so many people. Lehet, hogy sok ember másodrangú polgárként tekintett rá. I've wondered, I don't know the answer, but Caleb means dog, right? His name. Nyilván nem tudok mindenre választ adni, de úgy néha megfordul a fejemben, hogy például Kálébnek a neve azt jelenti kutya. And I've always wondered, in his own language, did he have a different name, and was that just the name that the Israelites gave to him, És vajon in ezt Hebrew? a nevet az izraeliek ragasztották rá Héberben, hogy a kutya, vagy esetleg már eredetileg is ez volt a neve, vagy más neve volt a saját népe körében? We read later on that at this point he's 85 years old. Később arról is olvasunk, hogy ezen a ponton ő már 85 éves. He's not a young man anymore. He's old. Nem egy fiatal valaki már, nagyon is idős. And the point I want to make is that Caleb, he didn't have any advantages. He didn't have any, any advantages. Én csak arra szeretnék kiukadni, hogy Káleb nem volt kiváltságos helyzetben Izrael népe körében. His dad wasn't some guy high up in the government. Nem az volt, hogy az édesapja egy nagy kutya volt a legmagasabb kormánykörökben. He wasn't, I don't know, probably some influential person. Vagy valami befolyásos ember. The only thing that we read about him that it says here is that he wholly followed the Lord. Egyedül annyit olvashatunk róla, és ezt itt olvassuk, hogy ő híven követte mindenben And I az think Urat. that's what made Caleb different. Szerintem ettől volt Káleb más. He was willing to wholly, completely, fully follow God. Ő hajlandó volt teljes szívvel mindenben követni az Istent. The story of Kadesh Barnea is mentioned here. Itt ugye Kádés Barnea történetét is megemlíti az ige. We remember when the spies were sent into the land. Ez az a történet, amikor kiküldték a kémeket, hogy kémleljék ki a földet. And they came back and they said, the land is good, it's wonderful. Visszatértek és azt mondták, hogy maga a föld, az nagyon jó, az csodálatos. But we can't take it. There's giants, the cities, the walls are high, the cities are strong. It's impossible. De nem fogjuk tudni elfogadni, mert ott óriások élnek, mert hatalmas várfalak veszik körül a városokat, nagyon meg vannak erősítve, nem fog ez menni nekünk. But two people, Joshua and Caleb, right? They say, no, we can do it. The Lord is, he'll do it for us. De két ember akadt, ugye Józsué és Káleb, akik azt mondták, hogy nem, menni fog ez nekünk, mert Isten mellettünk áll. And I think that heart of faith came from the fact that he was wholly given to the Lord. It didn't matter what the opposition was. It didn't matter what the difficulty was. He was given to God. És szerintem Káleb azért tudta ezt annak idején is ilyen nagy meggyőződéssel és hittel állítani, mert az ő élete arról szólt, hogy teljesen mindenben átadta magát az Istennek. And that's why he believed, that God could do it. És ezért nem számítottak a körülmények, és ezért hitt abban sziklaszilárdan, hogy Isten ezt is véghez tudja vinni. And for me, there's some similarities. És hát látok bizonyos hasonlóságokat az ő helyzete és a mi helyzetünk között. When my wife and I, Melanie, moved to Kyrgyzstan. Mert amikor a feleségemmel, Melanie-val elköltöztünk Kirgizisztánba, We weren't obviously 85 years old. ugye egyértelmű, hogy nem 85 évesen tettük ezt. Actually, we found the fountain of life in Kyrgyzstan. Igazából az élet forrására bukkantunk Kirgizisztánban, And really, I'm elárulom. 105. És hát az az igazság, hogy én most már 105 éves vagyok. So you guys all need to go to Kyrgyzstan. Úgyhogy mindenkit csak bátorítani tudok arra, hogy látogasson el Kirgizisztánba. But we were very young. Mindenesetre nagyon fiatalon költöztünk oda. Well, I was young. My wife's a lot older than I am. Én legalábbis fiatal voltam, a feleségem sokkal idősebb nálam. She's going to come to the next service. You can ask her how old she is. Ő majd eljön a deles alkalomra, megkérdezhetitek tőle, hogy hány éves. She'll like that. Nagyon fog neki örülni. But we were young, I was 22 years old when we moved. Mindenesetre nagyon fiatalok voltunk, én 22 éves voltam. And we knew nothing. És hát semmit nem tudtunk. Not much experience. Nem volt túl sok tapasztalatunk ilyen dolgokban. I hadn't studied Islam, I didn't know the ins and outs and how the best way to evangelize Muslims. I didn't know any of that. Én I still don't know nem that. tanulmányoztam behatóan az iszlám vallást, hogy akkor hogyan is kéne evangelizálni hatékonyan a muszlimok felé. Nem tudtam ezeket a dolgokat, hát mind a mai napig állíthatom, hogy nem tudom túlságosan.
when we moved, we really didn't have any money to like start things there. Aztán amikor oda költöztünk, nem volt induló tőkénk sem. In fact, we took the train, 5-day train from Kiev to Bishkek. Sőt, Kijevből vonattal mentünk Biskekbe, ami egy 5 napos vonatút volt. And it's not because we love 5-day train rides. Nem azért szálltunk vonatra, mert ez a mi passziónk, hogy akkor 5 napig a vonaton üljünk. And trains over there, I mean, they're like, trains here is like heaven. I mean, sit on there now, it's got like Wi-Fi, and like, it's like, wow. És hát a vonatok Kirgizisztánban, hát ezt így nem akarom részletezni. Tehát ahhoz képest, ami például Magyarországon van, a MÁV-nál az valami mennyország, tehát wifi, meg stb. It's like hot, there's people everywhere. Meleg van, mármint hogy in Hungary, on the train. In Kyrgyzstan. Okay. Is that the way it's in Hungary? Yeah. nem, semmi. Szóval, I wasn't sure if you were going to make a comment about the heating. Yeah. Azt hittem a fűtésre fogunk kiukadni, de nem. It's kind of like hell on wheels, It's like, Szóval nagyon meleg van a vonatokon Kirgizisztánban, és nagyon sok ember is van a vonatokon. We know what country we're in now? Yeah, okay. And we're back in Austria, right? Yeah, my wife was pregnant. Yeah. Bocsánat. Szóval ültünk a vonaton, és a feleségem állapotos volt ráadásul. And she gets sick a lot when she's pregnant. És ő meg általában sokat hány, amikor terhes. And after 5 days on the train, the toilet gets pretty bad. És hát miután mindenki 5 napig ült a vonaton, elég borzasztóan nézett ki a mellékhelyiség. Spent more of her time in the toilet, than in like our seat during that és time. hát a feleségem meg az 5 nap alatt valószínűleg több időt töltött el a mellékhelyiségben, mint a kupéban. Folyamatosan hány szegény. I enjoyed all the scenery. She didn't see anything. Én a gyönyörű szép tájban tudtam gyönyörködni, hát ő nem sokat látott belőle. I lost my thought. Oh yeah, so yeah, we just had nothing. Nobody wanted to go with us to Kyrgyzstan. I don't know why. Semmink nem volt, és senki nem akart velünk tartani Kirgizisztánba. We were like, come on, telling our friends and whoever. Mi hívogattunk mindenkit, a barátainkat, és gyertek velünk oda szolgálni. It just seemed like maybe not the best start. It's like Caleb, 85 years old. Okay, like what are you thinking? Why are you going in? You can't do anything. You're 85 years old. Tehát ez lehet, hogy kezdetnek nem annyira jó. Mint ahogy Káleb esetében is erre gondolhatunk, hogy mit akarsz te még így az élettől, amint 85 éves vagy. We definitely weren't qualified to be there. Az is tuti, hogy nem voltunk alkalmasak we were arra, hogy ott legyünk. About a lot of things. Tudatlanok voltunk egy csomó mindennel kapcsolatban. But the one thing I can honestly say de egy dolgot őszintén mondhatok. Is that our hearts were we wanted to follow Jesus. That was it, Hogy a szívünkben az volt, hogy mi egyszerűen csak szeretnénk követni Jézust, ennyi. And I know it's true. It says it in the word. That's why we know it's true, but I've seen it in my life. És persze az ige is ezt mondja, és ezért is tudom, hogy igaz, de láttam a saját életemben is, a gyakorlatban megvalósulni. It says in 2 Chronicles chapter 16 verse 9. Amit a 2 Krónikákban olvasunk, 16:9. Says that the eyes of the Lord, they run to and fro throughout the whole earth. Amikor azt mondja, hogy mert az Úr szeme körbejár az egész földön. To show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him or given completely to him. Hogy hatalmát megmutassa azoknak, akik teljes szívvel ragaszkodnak hozzá. And I've learned that that's what God's looking for. He's searching the whole earth. His eyes are going everywhere. És ezt megtanultam, hogy Isten ilyen embereket keres, ahogy a szemével végig pásztázza a földet, és mindenütt keresi az ilyeneket. Your heart. Pardon? Your heart. God's looking at your heart. És a szívedet látja. And he's looking, is your heart fully, like Caleb, are you wholly, completely given to God, following him? És vizsgálja a szívedet, ahogy Káleb szívét is, hogy Káleb tényleg teljes szívvel engem követsz, átadtad magad nekem. He'll be strong on your behalf. It doesn't matter the situation, the hardship, the opposition, the impossibility. He'll be strong on your behalf. És aztán az ő erejével támogat téged. Teljesen függetlenül attól, hogy milyen körülmények között vagy, hogy mi áll előtted, hogy mennyire tűnik lehetetlennek azt a hegyet megmászni. Ő az ő erejével támogatni fog téged. And in verse 10 it says, "Behold, the Lord has kept me alive, as he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness. And now here I am, this day, 85 years old."
As yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me. Just as my strength was then, so now is my strength for war, both for going out and for coming in. Now therefore give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out, as the Lord said. Most pedig íme az Úr életben hagyott engem, ahogy ígérte. Most van 45 esztendeje, amióta az Úr szólt a dologról Mózesnek, amikor Izrael a pusztában bolyongott. És most íme 85 esztendős vagyok. Még ma is olyan erős vagyok, amilyen azon a napon voltam, amikor elküldött engem Mózes. Amilyen akkor volt az erőm, most is olyan az erőm a harchoz és a járásra, kelésre. Most azért add meg nekem ezt a hegyvidéket, amelyről szólt az Úr azon a napon, hogy anákok vannak ott, és megerősített nagyvárosok. Hát, ha velem lesz az Úr, és kiűzöm őket, ahogy megmondta az Úr. So it says the Lord has kept me alive. 45 years the Lord's kept Caleb alive. Azt mondja tehát, hogy már 45 esztendeje életben tart engem az Úr. And it's almost as if he sees the value in his life, like the Lord has kept me alive so that he can show his power through me. Azt mondja Káleb, hogy életben hagyott engem az Isten. És minthogyha azt mondaná ezzel, hogy azért tette ezt, hogy az ő hatalmát rajtam keresztül megmutathassa. It's like the only value he saw in his life was how God could use his life to glorify himself, right? Szóval, minthogyha ebben látta volna az ő életének egyetlen értékét Káleb, abban, hogy Isten hogyan tudja használni az ő életét. And what does he say? Mit is mond ő? He says, I'm as strong today as I was the day that Moses sent me. Még ma is olyan erős vagyok, amilyen azon a napon voltam, amikor elküldött engem Mózes. He says it may be now, at 85 years old, that the Lord will be with me, and he'll be able to drive them out, as the Lord said. És azt is mondja, hogy elképzelhető, hogy most 85 éves koromban is Isten megadja nekem, hogy azokat a népeket ki tudjam űzni, ahogy eleve megmondta. And I think that Caleb says he's strong, right, at this point. Tehát ugye Káleb azt mondja magáról, hogy ő erős. Not because, for the last 45 years he's been going to the gym and working out, De nem azért, mert az elmúlt kind of 45 évét az edzőteremben töltötte, hogy szorgosan gyúrt. Pumping iron, No, I think his strength came from who God was. Szerintem az ő ereje abból származott, hogy tudta kicsoda az ő Istene. And the story of our part of the story of Kyrgyzstan, because it's just the beginning, there's a whole story that's still being written, És ami a kirgizisztáni szolgálatot illeti, tudjátok, ez egy fiatal szolgálat, nagyon sok fejezet van még hátra ebből a történetből, de ami a mi ott töltött időnket illeti, a mi fejezetünket. It's really a story of God's grace and his strength being seen in great weakness. Én erre csak azt tudom mondani, hogy ez a történet arról szól, hogy Istennek a kegyelme és az ő ereje a nagy gyengeségek közepette mennyire meg tudott mutatkozni. Paul the apostle says, I'm least of the apostles. I'm not even worthy to be called an apostle because I persecuted the church. Ugye Pál apostol azt mondta magáról, hogy én vagyok a legkisebb az apostolok közül, még csak arra sem vagyok méltó, hogy apostolnak nevezzenek, hiszen én annak idején az egyházat üldöztem. He says, I am what I am by the grace of God. Aztán azt is mondja Pál, hogy vagyok, aki vagyok Isten kegyelméből. And then he says, I labored more than all of the apostles, but it wasn't me, it was God's grace. Aztán meg hozzáteszi, hogy én minden apostolnál keményebben fáradoztam, de ez nem is én voltam, hanem az Isten kegyelme én bennem. And then later, at the end of 2 Corinthians, in great weakness, Paul in great weakness. Később pedig a 2 Korintusnak a vége felé Pált már úgy látjuk, hogy nagy gyengeségek közepette Jesus speaks létezik. to him and he says, my grace is sufficient for my strength is made perfect in weakness. És akkor Isten szól hozzá, és azt mondja, hogy elég neked az én kegyelmem, mert az én erőm erőtlenség által ér célhoz. So here we see God, he's going to use this Gentile dog, 85 years old, to go and take the mountain, the fortified cities, the strong cities, the giants, the land of the giants. Why? Itt látjuk tehát ezt a 85 éves aggastyánt, akinek ráadásul a neve is azt jelenti, hogy kutya, sőt ráadásul pogány származású ember. És őt fogja Isten arra használni, hogy induljon, mássza meg ezeket a hegyeket, és ott bevegye ezeket a masszívan megerősített városokat. Miért is?
Because he is strong when we are weak. Azért, mert Isten erős, amikor mi gyengék vagyunk. You know, who's sufficient for these things? Ugye ki lenne önmagában elég ezekre a dolgokra? Only God's grace is sufficient. Egyedül Isten kegyelme elég. And you know, that's been the story for us in Bishkek. És a mi történetünket is ez fémjelzi ott Biskekben. From the very beginning. A kezdetektől fogva. You know, 6 months after, or wait, no. A year after being in Bishkek. Egy évvel azután, hogy megérkeztünk Biskek városába. My wife's dad, George Markey, moved from Ukraine with my brother-in-law, Jed. A feleségem édesapja, George Markey, az ő családjával, meg oda költöztek Biskekbe, Ukrajnából, illetve a sógorom Jed is, az ő családjával. And I was excited, you know, to learn, you know, from this guy, man of faith. És hát én annyira örültem ennek, hogy jön ez az ember, George Markey, a hit nagy embere, akitől tanulhatok. But 6 months after he moved there, he died suddenly. Viszont 6 hónappal az odaköltözésük után ő váratlanul meghalt. And although for him, you know, we were rejoicing for him. There was no sorrow in where he was. Persze olyan értelemben boldogok voltunk, hogy tudtuk, hogy ő nagyon jó helyen van, és nála már nincsen fájdalom ott a mennyben. There was still great sorrow, you know, for our loss. De attól még mélységes volt a gyászunk is, hiszen egy szerettünket veszítettük And el. it was a great blow to us, and especially for my wife. Nagyon lesújtott bennünket ez a dolog, főleg a feleségemet. You know, the first close person she'd ever lost. Hiszen az egyik legközelibb szerettét veszítette el, ez volt az első ilyen alkalom az And so életében. just at the beginning, you know, when things are already so hard and so difficult, és ez azért relatíve a dolgok elején történt, amikor just like eleve minden más is még annyira nehéz volt. one more thing, you know, on top. Amikor azt érzitek, hogy igen, You akkor know, még valami. for the next few még years valami after beüt. that, you know, I struggled with my own health. I came to Hungary several times for operations. És aztán nem sokkal később nekem is egészségügyi problémáim támadtak, többször Magyarországra is kellett jönnöm, és itt megműtöttek többször is. You know, one of our children that was born with a serious heart condition, had to have open heart surgery when he was 3 months old. Aztán kiderült, hogy az egyik gyermekünk nagyon komoly szívproblémával született, és nyitott szívműtétet kellett 3 hónapos korában végrehajtani rajta. You know, 3-4 years into, you know, the church plant. És 4 évvel azután, hogy elkezdtük ezt a gyülekezetet, I was, you know, deported from Kyrgyzstan. kiutasítottak Kirgizisztánból. Just lots of corruption, you know, and obviously a Muslim country. Ugye elég komoly a korrupció a kormánykörökben, és meg hát a másik dolog, hogy egy muszlim országról beszélünk. Spent several months in Ukraine wondering if I'd ever, my wife was still in Kyrgyzstan with all our kids. Tehát akkor hátra kellett hagynom Kirgizisztánban a feleségemet, az összes gyermekemmel együtt, és el kellett utaznom Ukrajnába, Yeah. úgyhogy több hónapot is ott So it was töltöttem. just, you know, Vártam, hogy esetleg mikor térhetek vissza. That's like in our own personal life, right? És ugye ez mind csak az, ami a mi életünkben And then akkor you add zajlott. on like all the things going on within the church and the ministry, and you know, and it's just like, És akkor még ha hozzáadod mindenkinek a különböző dolgait, amelyeken átmentek a gyülekezetben, meg egyáltalán a gyülekezetnek az aktuális problémáit. I mean, it's literally like one day at a time. Tehát szó szerint az ember egyik napról a If you másikra think él. about the day after tomorrow, you know, it's just like that's too much. Mert azon kaptam magam, hogyha már a holnap utánon elkezdtem gondolkodni, akkor az szó szerint túl So soknak great, bizonyult. you know, weakness. Tehát nagy gyengeségek But közepette if you look éltünk. at the ministry, Viszont ha a szolgálatot megnézzük, wonderful fruit. csodálatos gyümölcsöket termett. Very fruitful ministry Nagyon gyümölcsözőnek bizonyult. for that area, for what's going on. I mean, in Abban that a country. térségben, egyáltalán a tekintetben, hogy az országban éppen mi történik. So we were able to see the Lord's strength in weakness. Úgyhogy láthattuk Isten erejét megnyilvánulni a gyengeségeink You know, we közepette. left 2 weeks ago, 2 héttel ezelőtt jöttünk el, and such a blessing to see a church of several hundred people. és olyan nagy áldás számunkra, hogy úgy jöhettünk el, hogy több száz ember jár ma abba a gyülekezetbe. To see leaders within the church that are grounded in the Word. És hogy vannak olyan vezetői a gyülekezetnek, akik 2 lábbal állnak Isten igéjén. You know, to see several other church plants that already are happening, have been going on for the last couple of years. Illetve a környékünkön is több gyülekezetet is elkezdhettünk plántálni, és azok is növekedtek már az elmúlt But pár év során. we can only boast
in our weakness. De mi csak a gyengeségünkkel tudunk I dicsekedni. mean, it was Jesus, it was God. Mert ez tényleg Jézus, Isten And munkája. it's like, I just love the picture of Caleb, 85 years old, going up the mountain country, the giants, the strong cities, És nekem ez annyira tetszik. Ez a kép, hogy Káleb 85 évesen megy fel a hegyvidékre, és ott vannak az óriások, ott vannak a megerősített városok. When just before we moved to Kyrgyzstan, Nem sokkal azelőtt, hogy Kirgizisztánba költöztünk, I was talking with a missionary that had been laboring for many, many years there. beszélgettem egy misszionáriussal, aki addigra már több éve ott szolgált, keményen. And I said, yeah, we believe the Lord's calling us to come and plant a church, És mondtam neki, hogy igen, mi hisszük, úgy érezzük, hogy Isten elhív bennünket Kirgizisztánba, hogy ott egy And he gyülekezetet just said, indítsunk. it'll never happen. És az a It's férfi csak impossible. annyit mondott, hogy nem But fog ez megvalósulni, ez I így love- lehetetlen. I love what Caleb says. It says, it may be. Viszont Right? nekem annyira tetszik, amit Káleb mond, ő úgy How do you fogalmaz, know? hogy bizony lehetséges. How do we know what God wants to do? Honnan tudhatom, So hogy mit many akar Isten times- véghez vinni? So many times I feel like we're the ones that we say to ourselves, it'll never happen, it's impossible. Én olyan sokszor azt gondolom, hogy pont mi eleve kizárjuk annak a lehetőségét, hogy valamit But Isten maybe we véghez just need vigyen. to say, it may be. De mi van, ha éppen azt kéne mondanunk, hogy It may be hát, that the ha, Lord does it. lehet, hogy Isten ezt is I don't véghez know. viszi, nem tudom. But are we willing to take the risk? Are we willing to stick our neck out there? De hajlandóak vagyunk a rizikót is bevállalni, és elindulni az ismeretlenbe? Most of the missionary work that goes on in Kyrgyzstan is very underground. Nem tudom, tudtátok, hogy Kirgizisztánban a misszionáriusi munkának egy jelentős része az föld alatti mozgalmak keretében zajlik, But we were so blessed to see the Lord, do just a powerful work there, very open work there. de az is nagy áldás volt számunkra, hogy láthattunk egy nagyon is egyértelműen látható, nem a színfalak mögött zajló munkáját summer- Istennek az országban. The end of July, right? Mert hogy az elmúlt nyáron, július végén We were blessed, it just kind of happened totally last minute, but Jeremy Camp came to Bishkek. hatalmas áldásban volt részünk, abszolút az utolsó pillanatban derült ki, hogy ez megvalósul, de Jeremy Camp, az amerikai one of those énekes, híres énekes, I don't ellátogatott know, you Bishkek just- városába. Several years ago, I saw him at a mission conference. I'm like, hey, Jeremy, why don't you come to Bishkek? Ez úgy történt, hogy pár évvel korábban én egy missziós konferencián találkoztam Jeremyvel, és mondtam neki, hogy figyelj, mi lenne, ha egyszer eljönnél It's like Bishkekbe? one of those things, you just kind of say it to be polite. I don't know. Tudjátok, ezt néha az I don't ember know már that csak I really azért is believe that he mondja, would, actually hogy make it there. mert ezt úgy illik, hogy akkor itt And van ez a then, híres énekes, akkor meghívom, hogy jöjjön el, aztán last úgyse jön, year- de hát My brother-in-law Jed met with him more, was talking about it and stuff, and then he kind of last minute, it's like, hey, let's do it. és aztán a sógorom Jed tavaly találkozott vele, és egy kicsit jobban leültek részletesebben átbeszélni a dolgot, és mondta Jeremy, hogy oké, akkor csináljuk. And you know what? The stadium, the central stadium of Bishkek, És tudjátok, Bishkekben van egy nagy stadion, in a land where most believers are afraid to tell their own family that they're a believer. és ugye ne feledkezzünk el arról, hogy egy olyan országról beszélünk, ahol a legtöbb ember, miután hitre jut, még a családjának sem meri elmondani, The hogy first hívő time lett. in the history of Kyrgyzstan as a nation És hát itt az történt, hogy Kirgizisztán, mint ország történetében először, that thousands of people gathered and songs about Jesus and the gospel given. több ezer ember összegyűlt ebben a stadionban, és Jeremy Camp énekelt dalokat Jézusról, és elhangzott az evangélium üzenete. Amazing. Ez bámulatos. Amazing what God can do. Lenyűgöző, hogy Isten mit tud véghez vinni. If we look at ourselves too much, we'll mess it up, Ha csak magunkkal foglalkozunk, akkor tönkretesszük a Because dolgokat, we can't do anything. mert önmagunkban nem vagyunk képesek But if semmire. we're willing, if we're just willing, if we're wholly following Jesus and we're just willing to say, okay, God, why don't you show yourself strong in my weakness? De ha teljes szívvel Istent követjük, és ha hajlandóak vagyunk azt mondani Istennek, hogy rendben, Uram, akkor kérlek, hogy a gyengeségemben a te erőd mutatkozzon meg. So many times we try to make wait till we get to a point of strength or something, Sokszor persze mi inkább várunk, hogy majd, amikor megerősödtem, We got it all worked out, all the details and the plan, and I got all the resources and I know everything. és már megvan a 10 lépéses terv a fejemben, hogy akkor majd, amikor eljutok arra a pontra, hogy összegyűjtöttem az összes tőkét ehhez, meg úgy összeálltak a körülmények.
He's just looking at our heart. Isten viszont csak a szívünket nézi. My brother-in-law David, he's in northern Siberia, Egy másik rokonom, David, ő pedig Észak-Szibériában szolgál. and he's trying to plant a church there. Ő szeretne ott egy gyülekezetet And he was indítani. sharing at our church not long ago. We kind of sent him out, you know. Nem is He's olyan one of the régen. missionaries from our church. A gyülekezetünkben osztott meg a szolgálatáról dolgokat. Mi magunk küldtük ki a mi gyülekezetünk, ő lényegében az ő misszionáriusunk. And he's like, I need to get a plane, you know. És mondta nekünk, hogy nekem kéne egy ilyen kis And I'm repülőgép. like, well, you don't know how to fly a plane. De hát nem tudsz It's like, well, I'll learn how to repülőt fly a plane. I just need a vezetni. plane so I can fly to all these places. Jó, you hát know. oké, de majd akkor megtanulom, hogy kell repülőt vezetni, we csak were- annyira elzárt területeken élnek ők, I hogy mean- kellene neki egy kis repülőgép, amivel a különböző településeket el tudná érni. Is it hard for God to like find a plane and send it to Siberia? No. De hát vajon it's not Istennek hard. ez nehézséget okoz, hogy akkor szerezzen nekik egy kis repülőgépet és eljuttassa hozzájuk Szibériába? Nyilván nem. But you know, after we were talking about that, I started to think. De tudjátok, miután erről beszélgettünk, eszembe jutott valami. And you know, nowhere in the Bible does it talk about God looking for resources, right? Sehol nem olvasunk a Bibliában arról, hogy Isten a forrásokat keresné. It's not like God's up there thinking, oh man, David needs a plane. Like, where am I going to Tehát find nem a az van, plane? hogy Isten egy gyöngyöző homlokkal így fönt a mennyben ül, hogy te jó ég, most én Davidnek honnan kerítsek kis repülőgépet. No, it's not a problem for God. Hát Istennek ez nyilván nem probléma. He's looking for people. Ő embereket keres. He doesn't need resources. Nem forrásokra van szüksége, He's looking for people. hanem embereket keres. And I think that's where we can say, okay, Lord, I'm not the qualified person, maybe I'm not this or that, I don't know about this, but here I am, you know. Úgyhogy ezért mondhatjuk mi azt, hogy oké, Istenem, nem feltétlenül vagyok én a legalkalmasabb ember erre a feladatra, meg ilyen se vagyok, meg olyan se vagyok, meg egyébként is, de itt vagyok. And Használj. he can use that wherever you're at, you know. És teljesen mindegy, hogy hol tartasz épp az életedben, ha ez van benned, ezt Isten tudja használni. And he can do things that you would never thought possible. És olyan dolgokat véghez tud vinni Isten, amiket sosem gondoltál volna You lehetségesnek. know, right where you're at right now. Pont ahol éppen tartasz az And so let's életedben just ott. finish this. I know we got just a few minutes left, but I love the ending part. Oké, most akkor zárásképpen még olvassuk fel a végét, tudom, hogy már csak pár percünk van. It says, Joshua blessed him and gave Hebron to Caleb, the son of Jephunneh, as an inheritance. Hebron therefore became the inheritance of Caleb. És megáldotta őt Józsué, és odaadta Hebront Kálébnak, Jephunneh fiának örökségül. You find it? Aha, így lett Hebron a kenézi Kálébé, Jephunneh fiái örökségül mind e mai napig, mivel tökéletesen követte az Urat, Izrael Istenét. Right? Because he wholly followed the Lord God of Israel. Mivel tökéletesen követte az Urat, Izrael Istenét. And it said that city, it was formerly called Kirjath Arba. Aztán azt mondja, hogy Hebron neve pedig azelőtt Kirjat Arba volt. It was named after the greatest guy of the Anakim, like the biggest, strongest giant, right? Mert Arba volt a legnagyobb ember az anákok között, a legerősebb But God gave it az as an óriás. inheritance to Caleb Isten viszont örökségül adta ezt Kálébnak, and renamed it Hebron. és aztán át is nevezte Hebronnak. And one of the meanings of Hebron is fellowship. És a Hebron kifejezésnek az egyik jelentése a közösség. You see, I don't believe that God's primary purpose for our lives is that he would use us for something. Tudjátok, én nem gondolom, hogy Istennek az elsődleges célja az életünkre az, hogy valamire használjon bennünket. I believe that God's primary purpose for our lives is that we might have intimate fellowship with him. Én azt gondolom, hogy Isten elsődleges célja az életünkre az, hogy bensőséges kapcsolatban legyünk vele. But it's often in the fulfilling of being used by God that we gain that intimate fellowship with him. De sokszor pont így kerülhetünk igen szoros kapcsolatba Istennel, miközben ő használ bennünket különböző dolgokban. Because Caleb's heart was wholly given to God. És mivel Káleb az ő szívét teljes mértékben átadta Istennek, Because of what he experienced going up that mountain into the mountain country, conquering the giants, the strong cities. és amiatt is, amit ő megtapasztalt, hogy felment oda a hegyvidékre, és legyőzte az óriásokat és a megerősített városokat, Caleb knew God in a way that many of the other Israelites never would know him. Káleb úgy ismerte Istent, ahogy nagyon sok izraeli nem ismerte őt az élete során.
and in a way that he would have not known him lest he gone up. És ha nem ment volna fel a hegyre, nem szállt volna szembe azokkal a városokkal, nem is ismerhette volna meg ennyire behatóan az ő Istenét. You know, and that's our inheritance. És hát ez a mi örökségünk is. As we walk with God, as we give our hearts wholly to God, Ahogy Istennel járunk, ahogy teljesen a szívünket átadjuk neki, as we allow him to work in our weakness, ahogy megengedjük neki, hogy a gyengeségeink közepette is munkálkodjon. there will be deep, intimate fellowship that you have never experienced before. Akkor egy igen mély és bensőséges kapcsolatot tudunk Istennel megtapasztalni, amiben korábban még nem volt részünk. And you know, that's been true in our lives. És ez a mi életünkben mindenképpen megvalósult. So many things, you know, that I know about God. Olyan sok dolog van, amit most már tudok Istenről. So many ways that I know God Olyan sokfajta képpen ismertem már meg az Istent. because of the things, right, that we walk through. Azon dolgok miatt, amelyeken az elmúlt x évben átmentünk. So, yeah, let's pray. Úgyhogy akkor imádkozzunk. Lord, we thank you that you are a God that loves to just, Lord, pour out your grace upon us and show your strength in our weakness. Atyám, köszönöm, hogy te egy olyan Isten vagy, aki abban leled örömödet, hogy kiárasztod ránk a te kegyelmedet, és hogy az erőtlenségünkben a te erődet megmutatod. Lord, I pray for every person here right now. Nem imádkozom minden egyes emberért, aki itt van ma. Lord, that we would receive more of that grace. Add, Uram, hogy még többet befogadjunk a te kegyelmedből. Lord, that we would boast even in our weakness because of the strength that you reveal in that. És akár még dicsekedjünk is a gyengeségeinkkel, pont azért, mert a te erőd ezeken keresztül nyilvánvalóvá válik. Lord, we love to boast in you, Mert mi előszeretettel dicsekszünk veled, to boast of your strength, és a te erőddel, Lord, of your power, és a te hatalmaddal, of your might. és mindazzal, amit te képes vagy véghez vinni. We give you all the praise, all the glory. Uram, minden dicsőség és tisztelet a tiéd. Anything that is of any worth, of anything that's good in our life, it's from you. És minden, ami bármit is ér az életünkben, az tőled van. Minden, ami jó. It's something that you've done. Ez neked köszönhető, azt te vitted véghez. So our boast is in you. Úgyhogy veled dicsekszünk. We pray in Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen. Köszönjük szépen, nagyszerű, bátorító üzenet volt. Thank you very much. This was a great message, very encouraging for us. Hogyha szükségetek van imára, itt leszünk néhányan elől, If you need prayer, some of us will be up here, és nagyon szeretnénk veletek and we imádkozni. would love to pray with Ha you. misszionáriusnak akartok menni Kirgizisztánba, akkor is. And also, if you want to be a missionary in Kyrgyzstan, we would love to pray for you Úgyhogy and with gyertek, you. hogyha Isten a szívedre helyezte, hogy adakozz, akkor kérlek, hogy légy engedelmes ebben a dologban. And if you feel led by the Lord to give an offering, then go ahead and do that. Be obedient. És ott oldalt megtaláljátok az adakozó dobozokat. And the tithe box is on our right at the exit. Isten áldjon benneteket. God